És elkezdett parodni a szívjel, Hornet használ, CV használ, vagy mi? Elkezdett parodni a hátsó kerék, dől a motor alól a füst. Ott a kettes követségét a Megyünk egy harmadikat neki, aztán nem biztos, hogy meg fogja tudni fordítani. Megfordult, jó? A füst megvan! Ha megvan, van még rajta gumi! Mindjárt jó lesz a Hornetnek is! Ákoskám, hagyj menjen még egy picit! Hoppá! Nagy tapsot Ákos barátunknak!